Nem mondod, hogy ezt valami kell. Várj! Ne! Itt az ötésem az nincs. Hát, nekem is tök. De! Itt szeretném. Vagy itt ezt szólveszed, vagy fényképezted? Szólveszed mi? YouTube gyanús akkor, hölgyeim és uraim, a világban a segülátokat élőket készünket. Megmutatom, hogy hogyan megcsinálják. Mit teszik a villanykörtét? 100 millió dolláros mosoly? Mi az a reklám? Hölgyeim és uraim, önök előtt áll a világ legnagyobb kocsárba a fasza. Nem! De van. Nem, a legjobban átálltak meg. Egy dupla lut. Azaz. Engedd el! Engedd el! Engedd el! Komolyan dokumentumfilmeket láthatják. Arra a Balaton, előttem a Balaton, mögöttem a Balaton. Alap. Sotokános kátá a jégen. A jég csúszós és fájdalmas. Ha meg kell fordulnom, befarok. Ki mi rúgja egyet? Nem esne olyan? Hogy? Nem merek. Egy jó harcos a jéghátán is megél. Úgy van. De én még csak imitálom a dolgokat. Még ismerkedem az ellenséggel. Most telibe leszel? Pedig most nem vagyok szalonképes. Ráadásul... Na! Tapizni nem ér! Nem azt mondja, hogy elbújok. Nyomjuk! Arra felszegyektek a... Jó! Nem mentél, nem olyan elmentél. Mikor inkább a bogi segítsen felállni, mert én beszélyes vagyok. Rád nézve. Köszönöm. Mi történt? Fölépítjük el, láthatják ki a helyről. Egy közös kép. Ezt a házatokból vettem zöldcső, ugye nem baj? Szerintem! És az dinamikus látványvilág! Nem félünk a kihívásoktól.